egy tabletta a sok közül, amit a Szegedi Egyetem laboratóriumában vizsgáltak. Összesen 6 különböző úgynevezett étrendkiegészítőt vizsgáltak hasonló módszerrel. 3 esetben mutatott ki a teszt olyan hatóanyagot, ami tilos. Illetve volt olyan, ami gyógyszerhatóanyaghoz hasonló vegyületet tartalmazott, olyan anyagot, amit korábban emberen klinikai körülmények között ki se próbáltak. Korábban az aktív riportere rejtett kamerával járt végig több boltot is. Mindegyikben talált olyan gyógynövény alapú készítményeket, amelyek tartalmaztak valamilyen serkentőszert. Ez még annyira itt nálunk új, de mondom, már keresték telefonon, hogy van. Ezek a szintetikus hatóanyagok csak gyógyszerekbe kerülhetnek bele, amiket az orvos alapos vizsgálat után ír fel. Így viszont bárki szabadon megvehette drogériákban. Még hogyha a tisztaság megfelelő is, viszont egy olyan betegségben szenved az adott ember, ami miatt veszélyessé válhat az alkalmazás, akkor még akár halál is bekövetkezhet. Szívbetegeknél például kifejezetten kockázatos. Hiszen megemeli a vérnyomást, és ezért megtörténhet, hogy infarktust kap, aki beszette. Tiltott összetevőt tartalmazó étrend kiegészítők kerültek forgalomba. Erre hívta fel a figyelmet az Állami Népegészségügyi és Tiszti Orvosi Szolgálat. ANTS. Igen, köszi. Ezeket az étrend kiegészítőket külföldi weboldalakról lehet beszerezni, de forgalmazásukat nem jelentették be. Vendégünk dr. Szabó Enikő, helyettes országos tisztifőorvos, és Tihanyi András, dietetikus. Szép jó napot! El lehet mondani ilyen esetben, amikor önök felhívják a figyelmet, hogy ilyen készítmények vannak forgalomban, hogy melyek ezek név szerint? Vagy ezt a honlapon lehet esetleg megtalálni? Honlapon meg lehet találni természetesen ezeket a készítményeket, és a legfontosabb ebben az, hogy mi nagyon sok ellenőrzést is nézzük, hogy ezek a készítmények az üzletekben hol találhatók, de hogy ön is említette, az a legnagyobb veszélye, hogy interneten olyan termékek vannak forgalomban, aminek nem tesznek eleget annak a kötelezettségnek, amiről a jogszabály szól, hogy bejelentik, nem ismerjük az összetételét, és bizony előfordulhat, hogy esetleg gyógyszert tartalmaznak ezek, új élelmiszert, ami nincs bevizsgálva, olyan ásványanyagokat, vitaminokat olyan mennyiségben és olyan formában, mint tiltott. Tehát nagyon sokféle problémát okozhatnak ezek. Én, ha egy buta internet használó vagyok, és teszem azt, nem tudom, hogy teszem, vele akarok fogyni, és találok valamit, akkor hogy veszem észre, hogy az hibás? Rosszul leszek tőle? Sajnos igen. És egyszerűen igen. De kétféle panaszok érkeznek hozzánk általában. Az egyik az, amikor csak arra panaszkodnak, hogy semmilyen hatása nem volt a dolognak, és kifizetett érte jelentős összeget. És ugye természetesen hiába van az a reklám, hogy majd visszafizetik, ha nincs, hát ezt természetesen nem kapja vissza. Ezen sajnos mi hatóságunk nem tud ezzel segíteni. Ezzel nem értek egyébként egyet, mert visszaadják, csak az ember lusta arra, hogy visszaküldje. Lehet, időben. Hozzánk a telefonok így érkeztek meg. Viszont a másik, ami viszont nekünk nagy problémát okoz, az, hogy elfogyasztja is utána olyan tünetekkel jelentkezik, amivel viszont orvoshoz kell. Akkor a bajuszom lesz, mint a dietetikus fiú. András, milyen tüneteket tud produkálni mondjuk egy nem helyesen megkreált táplálékkiegészítő? Hát a legsúlyosabb az a halál, tehát ez egyértelmű, hogy ez ennyire drasztikus tud lenni? Ez ennyire drasztikus, de egyébként ez egyrészt nem most kezdődött, hanem már 20 éve is kb. Így volt, tehát én 17 éve foglalkozom először amatőr szinten, aztán már szakmai szinten az étrendkiegészítőkkel, és akkor még voltak forgalomban olyan kiegészítők, amiket én is beszedtem, rá volt írva, hogy szívroham, halál, és jó, hát az ember, ezek, tehát felelőtlenek az emberek, és nem tudják, hogy mit lehet beszedni, mit nem, nem fordulnak szakemberhez, dietetikushoz, gyógyszerészhez, orvoshoz, és innentől kezdve bármi lehet ebből. Tehát ha van valamilyen fel nem ismert betegsége, akkor bármi lehet ténylegesen, illetve forgalmaznak gyógyszer, tehát interneten ténylegesen rendelhetők asztma gyógyszerek fogyókúrás készítményként, és mindenféle más is beszerezhető, és az étrendkiegészítőként kerül a köznapi ember számára étrendkiegészítőként, tehát úgy van csomagolva, úgy néz ki, úgy hirdetik, úgy kerül forgalomba. Igen, mert ez egy kis kapu volt, hogy nem azt mondjuk, hogy fogyókúrás gyógyszer, hanem egy étrendkiegészítő, és ezért hívják. Gondolom, ez az ANTS magát, az étrendkiegészítőt annyira nem vizsgálja? Vagy... De vizsgáljuk az étrendkiegészítőt, de nagyon fontos lenne arra felhívni a figyelmet az elnevezésre, hogy ez étrendkiegészítő. Tehát, hogyha megfelelően táplálkozna valaki, és ezt kellene igazán hangsúlyozni, hogy elfogyasztja azt egy finom, jól leső élelmiszerrel, amire szüksége van a szervezetének, akkor tulajdonképpen étrendkiegészítőket nem kellene fogyasztani. Ezzel én tudok, tehát vitába tudok szállni, és vitába is kell szállnom, hiszen az a hivatalos álláspont most már, hogy mindenkinek kell
aki egészséges és kivizsgálja az orvos, D-vitamin készítményt szednie télen. Szóval vannak ilyen alap dolgok, amikre azért, ami, hát nem vagyunk a napon. Igen, de egyébként nyilván, hogyha ideálisan élnénk, akkor ez volna teljesen korrekt. Egyébként itt most mi az internet veszélyeire hívjuk fel a figyelmet? Tehát, hogyha valaki táplálék kiegészítőt, vagy étrend kiegészítőt akar fogyasztani, akkor azt tegye, hogy bemegy mondjuk a gyógyszertárba, és akkor ott biztos, hogy megfelelőt ön helyesel, ön pedig én tiltakozik. Szerintem egy kicsit ezt mélyebben ismerem, ezt a kérdést, már ez talán nagyképűen hangozhat, de például a könyvemben is írok arra az esetről, amikor az Ifjúsági és Sportminisztérium honlapját szponzorálta egy doppinglistás és életveszélyes kiegészítőket gyártó cég, és ugyanennek a honlap, tehát ugyanennek a cégnek a termékeit ajánlotta is az egyik legismertebb antidoping szakemberünk, Dr. XY. És ez ami igazából problémás, hogy szakmai szinten is vannak problémák, ez 10 éve volt körülbelül, de még most is vannak ilyen dolgok, tehát nem lehet tudni biztosan, ha nem fordulunk szakemberhez, hogy mit szedünk be. De milyen szakemberhez fordulunk, és hol? Állt, ezttől vizsgáltassuk be. Mind a kettőre kitérnék egy pillanatra, az üzletekbe kaphatóknál is valóban előfordulhat, hogy hiszen annyit tudni kell azért előjáróban, hogy ezek az étrendkiegészítők úgy kerülhetnek a piacra, hogy a jogszabály alapján nincs jelenleg kötelező előzetes engedélyeztetés, hanem csak egy bejelentési kötelezettség van, amit akár a polcra kerülés pillanatában is megtehet a forgalmazó. Tehát mi olyan kétféle termékkel találkozunk az üzletben, vagy olyannal, akit esetleg korábban bejelentette, és már nem kerül ki forgalomba, hogyha azt állapítja meg az Országos Élelmezési és Táplálkozástudományi Intézet, hogy olyan anyagot tartalmaz, ami számunkra veszélyes, vagy pedig már annyi munkánk van vele, hogy nem csak megtiltjuk, hanem vissza is kell gyűjtetni már a terméket, hogyha már ez kikerült a polcokra. Amit viszont említett az internetes vásárlásról, azért tartjuk veszélyesebbnek, mert most is volt egy egyhetes akció ellenőrzésünk, amikor kb. 900 helyre elmentek a kollégák, és megnéztek több mint 60 terméket ez alatt az egy hét alatt. Tehát jobban tudjuk ellenőrizni. Az interneten nem tesznek eleget, először is a jogszabályba foglaltatnak, nem jelentik be, nem tudjuk, hogy ezek a készítmények mit tartalmaznak, és nagyon nehéz nyomon követni, hiszen egy másik ország az, ahol forgalmazzák, harmadik ország, ahol gyártják, és egy negyedik, ahonnan a weblapot egyáltalán működtetik. Meg ahonnan küldik. De akkor tulajdonképpen jól értelmezem, hogy a gyógyszertárban kapható táplálék kiegészítők sincsenek bevizsgálva, hanem akkor egy engedélyeztetési kötelezettségnek eleget tette. Gondolom le van írva, kapnak egy dokumentumot, hogy mit tartalmaz az a szer, de nem is biztos, hogy akkor az megfelel a valóságnak? Mindenképpen ellenőrizve vannak ezek a termékek. 13 ezer termék van, tehát elméleti szinten ezeket mindig ellenőrzik és próbálják bevizsgálni, tehát most pillanatnyilag ennyi van, és akkor pár hónap ezelőtt 12 ezer volt így beregisztrálva, vagy bejelentve. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag kapacitás erre nincsen, hogy ezt folyamatosan vizsgálják. És a gyógyszertárban is lehet olyan, aminek azóta megváltozott az összetétele, mióta bejelentették. Tehát most is volt olyan, hogy be volt vizsgálva doppingmentes készítményként XY, ez is ez a termék, nem akarom megnevezni, és azóta már háromszor módosították az összetételt, de ugyanúgy föl volt tüntetve a bevizsgált készítmények listáján, tehát nagyon nehéz ebben, hogyha nem fordulunk szakemberhez, nem nézünk utána nagyon alaposan, akkor nagyon-nagyon nehéz ennek utána járni, és egészen biztosan megbízható termékhez jutni. Tudjátok, mi az... Bocsánat. Az én bajom, hogy én attól is félek, jó, nem szedek be táplálék kiegészítőt, mert okos vagyok, előbb még hülye voltam, de betartom azt, hogy napi ötször eszem keveset, de ezek a gáz ízében érlelt zöldségek, gyümölcsök, ezek nem ugyanolyan károsak? Egy pillanatra, egy mondat elég, hadd térjek azért vissza arra, hogy a notifikáció, vagy a bejelentés pillanatában az Országos Élelmezési és Táplálkozástudományi Intézet mindig bekéri az adatlapokat. Tehát megnézi, hogy milyen összetevőket tartalmaz, mit írnak róla, mit néz meg, és joga van bekérni egy gyakorlatilag laboratóriumnak is a vizsgálatát. Csak, tehát kötelezheti. Amikor ő elolvassa a róla szóló akkor információt, akkor azért van neki egy olyan információ, hiszen itt szakemberek vannak, amikor már látja azt, hogy mit is ajánl, mit fog ezzel elérni, milyen összetevőket tartalmaz, és fölmerül akkor a gyanú, hogy ezt nem lehetne ezzel elérni, tehát keres benne, bekéri, és ugye itt a gyártónak a felelőssége, az akkreditált laboratóriumnak a felelőssége jelentős. De el kell mondanom, hogy most is indul egy ilyen akció ellenőrzésünk, amikor különböző szerekre azt mondjuk, hogy most ellenőrzés során be is gyűjtik a kollégák, és minden egyes alkalommal ezeket laboratóriumban is megvizsgáljuk. Most volt egynek vége, és nem sokára indul a következő ilyen akció. Akkor jól érzem, hogy akkor az előfordulhat, hogy esetleg a gyártó
nem valós adatokat tüntettek. Teljesen, és elő is fordult. Tehát és amit... akkor jó hiszeműen a szakértő azt mondja, hogy hát igen, ez itt teljesen korrekt, nem is kéreti be, de lehet, hogy patkányméreg van benne, most egy költői túlzás. Én úgy láttam pont, hogy pont Csupor Dezső nyilatkozott itt bevágásban előttem, és ő is, tehát ők végül is végeznek ilyen vizsgálatokat, és öntevékenyen vizsgálnak be kiegészítőket, és derültek már ki olyan, hogy nem az volt rajta, mint a csomagoláson, gyógyszerhatóanyag volt benne, tehát az, hogy bead valamit papíron, abban bármi lehet, az semmit nem jelent, nulla garanciát jelent, és nem fognak 13 ezer kiegészítőt egyenként bekérni, tehát ez szúrópróbaszerű, és át fog menni ezen nagyon sok olyan készítmény, amire azt mondják, hogy mondjuk potenciálnövelő hatóanyagot tesznek bele, vagy étvágycsökkentő hatóanyagot, vagy valamilyen stimulást, amire most is volt példa, és voltak ebből gondok. Hát akkor mindenképpen szakemberhez kell fordulni, az a lényeg. Igen, tehát, hogyha valaki ezzel szeretne... Ezek a fogyasztásokon mindenképpen kérjük orvostanácsot. Nem tudtam a gázérlelés. Köszönjük szépen. Mondja, bocsánat. Nem tudtam meg a gázérlelés, de nem baj. Utána megnézzük, hogy hogyan varázsolhatunk. Na, könnyen ünnepi hangulatot otthon. Gázok nélkül.